hogy elvileg ezt kézzel nyissák meg, zárják ezt a sorompot. Így nyílik. Only 60. 60. Yes. But it's only 4 minutes, 1.6 kilometers. Speed traveling 2 minutes, 4 minutes, 5 minutes. Slow traveling 10 minutes. So you want to travel Yes. slow? Sokszor azt nem értem, hogy ilyen egyszerű zöldségekből hogy lehet ilyen finom kaját csinálni. Amikor én csinálom, sose lesz ilyen finom. Ő itt, Raúl, ő csinálja meg a masala chait, a friss kardamon. Halljátok ezt? Igen, ez az óceán zaja. Annyira jó, annyira nyugtató. Sziasztok, Dominik vagyok, a Nomád Kaméleon, és ebben az utazós vlogban kicsit körbe sétáljuk Alepit, Dél-Indiában van Alepi, és arról híres, hogy ilyen a backwaterről híres, és ez a backwater ez ilyen trópusi lagúnák, ilyen csatornarendszerek, aminek valójában egy része így keveredett a tengervízzel, tehát ilyen félig sós, félig édes víz, és valójában az itteni emberek nagyon függnek tőle, tehát ebből halásznak, ezen közlekednek, ebben mosnak, fürdenek, de erről majd részletesebben talán egy másik videóba, ahol felfedezem ezt a csatornarendszert, és kicsit úgy mélyebben bemegyünk. Igazából ez egy nagyon nyugis kisváros, inkább egy nagy falunak mondanám, de tényleg olyan a hangulata, amit nem sok más helyen éreztem. És ez itt az Alepi Beach, a tengerparti része a helyiségnek. Ugye elmegyek itt a fő látnivaló felé, majd bemegyünk szépen a városközpontba. Itt már kezdenek megjelenni a helyi árusok. Fagyit árulnak általában itt végig. Meg most már itt több hely is van. Amúgy csak most kezd beindulni a turista szezon. Elvileg itt tele szokott lenni emberrel, de hát nekünk itt csak jobb, így legalább van bőven helyünk. Mert ha láttátok az egyik előző videómat Mumbaiból, hát Indiában a tömeg az elég brutális tud lenni. Hát ez itt egy ilyen vasúti átjáró. Így a kocsiknak le van zárva, de gyalogosok így bírnak valójában menni. Csak meg kell nézni, hogy jön-e valami, de nem látok, úgyhogy gyors át lehet menni. Elvileg úgy tudom, hogy ezt kézzel állítják. You do by hand? Yeah? Can I see them? Okay. Hogy elvileg ezt kézzel nyissák meg, zárják ezt a sorompot. És mindjárt kíváncsi vagyok, megvárom, hogy csinálja. Valami előkészületek, ja, valamit kapcsolja át a síneket. Lehet arrébb kéne mennem. Így nyílik. Nice. Thank you. Hát ez az út a központ felé, és itt már kezdődnek ezek a csatornák. De kiülnek a helyiek pihenni, beszélgetni, piknikálni. Meg ha jól tudom, itt van egy jó hely, ahol lehet jó teát inni. Merre van az? Zárva van, akkor nem megyünk be. Érzitek ezt a nyugalmat? Tényleg csak a madarakat lehet hallani,
Néhol egy-egy motoros, tuktukos elmegy. Nyugi van. Helyiek integetnek. Úgy látszik, hogy ez még valami ablakos. Sok ablak ide ki van rakva az út szélére. Muszlimok. Azon gondolkozok közben, hogy hát, hogy egy tuk-tukkal fogok bemenni a központba, mert szétéget a nap. Eléggé tűz. Na itt egy forgalmasabb út, hát találok egy szabad tuk-tukost. Mint itt? Nem, az nem az. Szerintem legkönnyebb az, ha csak itt megállok és várok. Mert várakozó turistánál mindig megállnak. Eddig nincs szerencsém, de egy fotelt azt több viszont. Költözködés lehetett. Amúgy ott látok egy párat, hát ha... Nem. Na ide itt legalább hűs van. Itt van ez a hatalmas fa. Ami pozitív ebbe a várakozásba. Az, mint hogyha ide próbálna jönni arrafelé. Hátra. Nem. Basszus, hogyha nem akarom, mindig megállnak. Most meg senki nem áll meg. De itt vannak valakik. Hello. The city center? City center. City center. This area. Here. Restaurant Alappi, garden Alapura. Preparation. Yes, yes, understand. I don't have specific. I just want to go somewhere here. So it's not far. Just going to right. Going to right. First junction, right. Yes. One to auto. Yeah, but how much? There. Only 60. 60. Yes. But it's only 4 minutes. 1.6 kilometers. Speed traveling 2 minutes, 4 minutes, 5 minutes. Slow traveling 10 minutes. So you want to travel Yes. slow? അവനെ നാല് വിറ്റ് ദൂരേ ഉള്ളൂ. Google പറയുന്നത് Ah. 4 minutes. It's 1.6 kilometers. God name Google. Okay, Google is not right here. I give you 50. 50? 60. No, I said 50. Sit down. 50. Sit down. 50. 60. 50. 60. No. I go for 50. Then I can walk, it's just here. Hello brother. 10 rupees. 1 tea. No. That's the same for him. Rupees not too much. Hmm? 10 rupees not too much. Hmm? 10 rupees 10, not no, too much. 60 is too much. No. Hát amúgy 1,5 kilométer, úgyhogy szerintem sok érte, de hát mindegy. Nem hiszem, hogy sikerült leállapodni, de ezt már azon nem újja. Okay. Yeah. Thank you. Thank you, bye bye. Hát, ja. Elhozott engem valameddig. Őszintén nem volt valami hosszú út, de mindegy, megyünk tovább. Ha itt már azért kicsit nagyobb nyüzsgés van,
utcai árusok, nagyobb épületek. Érdekes, hogy itt ilyen piros banánt is árulnak. Van sokféle. Itt amúgy az érdekes, hogy olyan városias az egésznek a hangulata, de mégis alig van ember, tehát lehet lélegezni. Nincs tömeg, nincs stressz, mindenki olyan laza. Úgy nézem, mint egy buddhista templom lenne, bár ugye mintákról. Ja, itt az eleje a templomnak. Még kint árulja zöldséget, gyümölcsöt, meg hát rengeteg ilyen kisebb üzlet, meg ilyen helyi piac is úgy látom. Na meg az itteni fűszerek. Van minden. Hi. Hungary. Hungary. Oh, you have a lot of spices. Tényleg nincs, ami nincs. De szóval a fahéj is ilyen tényleg kéreg állapotában van. What's this? Cumin. Smell. Turmeric. Oh. Not turmeric. Cumin. Ah, cumin. Cumin. Nagyon intenzív. Hát az a helyzet, hogy ezen a hídon akartam átmenni a másik felére, de úgy látszik, hogy nincsen. Újjáépítik valószínű, de akkor kicsit meg kell kerülni az egészet arra. Ez, amit az öreg is magyarázott, hogy itt a Google-ra nem lehet támaszkodni, mert nem tükrözi a valóságot. Szerintem biztosan fejlesztenek itt is, mert valamit nagyon építenek, meg amúgy elég sok helyen. Hát, hogy bővítik. Na, legalább úgy néz ki, hogy ez a híd létezik. Na, meg ott már vannak hajók is. Na, hiszem elérkeztünk a turistásabb részhez, tehát ilyen hajókkal mennek be a kanálisra, a különböző részeire. De igazából én majd szeretnék külön túrát, ilyen egész napos túrát, majd egy másik nap csinálni. Mit árulnak itt? Ó, ez nagyon jól néz ki ez a hely. Is this open? 1 hour. Okay, thank you. Nincs nyitva. Majd máskor, vagy máshol. Közben megérkeztem, és úgy döntöttem, hogy elmegyek egy helyi étterembe. Nem abba, amiben szerettem volna, mert az most messze van, de találtam egyet közelbe, kinéztem egyet. Google-t szoktam használni amúgy, hogy találjak jó éttermeket, és aztán úgy érdemes tudni, hogy az indiaiak amúgy elég szigorúak az értékeléssel, például ha nem 2 szalvétát hoz be a pincér, vagy csak egyet, de minden más jó, akkor is egy csillagot leveszünk. Tehát az nem mindig mérvadó, hogy nagyon-nagyon-nagyon magas legyen az értékelés, a 3,8-tól már fölfelé már úgy jó szokott lenni. De azt azért még hozzá kell tennem, hogy nem mindig pontos a nyitvatartási idő, nem mindig azon a helyen van, és nem mindig létezik az étterem amúgy. Tehát ezt is jó szem előtt tartani, hogy nincs arra garancia, amit a Google-on ír. Úgy ez az az étterem, ez Rice Boat, tehát rizshajó. Here. Thank you. No, elég menő. Namaste, namaskar. Majd én ide a sarokba behúzódok, nem zavarok senkit. Hát amúgy igazából én ezt a Kerala Thali Meals, ezt, amit a banánlevéllel tálalnak, én azt akarom enni. Úgyhogy nem is gondolkozok sokáig. Could I have the Kerala Meals? Kerala Meals. Kerala Meals. Yeah. Yeah, thank you.
Szerintem itt jön a kaján. Oh, perfect. Thank you. Thank you very much. Using order. Yeah, that's good. Thank you. Ezt figyeljétek. Hú, mennyi minden van itt. Én sem tudom, hogy mi micsoda őszintén. Hát ezek biztos valami kókuszosak. Hát fogalmam sincs, zöldbab talán. Ez jogurt, ez is valami kókuszos zöldség, ez meg talán valami édesség a végén. Tehát aki látta az előző videóm, az tudja, hogy itt nem nagyon szokás evőeszközzel enni, úgyhogy így kézzel turkálnak, meg keverik, meg ilyesmi, úgyhogy hát ez így majd így megy rá, mindegyikből egy kicsit, bár úgy tanították. És a jó dolog az, hogy lehet amúgy repetát kérni, úgyhogy jönnek és feltöltik a rizst, vagy ha valamit szeretnék. Úgyhogy elég bőséges amúgy. És akkor így kezedbe így trutyizod, és akkor lehet disznókodni. Finom. Úgy mindig meglepődök, mert bárhol megyek, ez mindig finom. Sokszor azt nem értem, hogy ilyen egyszerű zöldségekből hogy lehet ilyen finom kaját csinálni. Amikor én csinálom, sose lesz ilyen finom. Úgy délen a kaja egy álom számomra bár is. Egészséges, jó, te leszed magad. Nincs az a nehéz, az a levert érzés, hogy meg se bírsz mozdulni. Kell lenne jobb. Tiszta kultúrát, környezet. Az árát majd a végén elmondom. Amúgy azt gondolnád, hogy sok így első ránézésre, de amúgy nagyon könnyű kaja, úgyhogy könnyen csúszik. Na, ez amiről beszéltem. Jönnek, feltöltik, addig ehetsz, ameddig akarsz, kb. Nehéz nemet mondani, mikor jönnek és töltenik fel a kajádat, mert olyan finom, hogy nem akarod abba hagyni. Just a little bit. Yeah. From this. Okay. Don't need more. Direkt akarná rakni, nem érti meg, hogy nem akarok többet. Biztos. Tehát a helyiek nem mondanak nemet, de már lassan eléggé tele vagyok. Közben megérkezett a számla, és 167 rúpia, ami olyan 600 forint körül van. A vízzel, meg a kajával, a repetával együtt. Szerintem jó áll. Hát akkor megnyílt ez a kis kávézó, amit kinéztem magamnak. Úgyhogy visszajöttem. Úgyhogy meg fogok inni egy masala chai. És annak, aki nem tudja, a masala chai az ilyen indiai, teljes, fűszeres, fekete tea. Nagyon finom. Can I record you how you make it? Yeah, sure. I will talk in my language now, okay? No problem. Raúl, ő csinálja meg a masala chait. A friss kardamon, a mozsárba, a tej. Elvileg jó kávéjuk is van. Azt mondjuk nem kóstoltam, meg nem is fogom, mert az én szenvedélyem a chai. You make with whole spices. Real chai. Real chai. Egész fűszereket használ, amúgy, ami mindig jó jel, mert gyakran vagy ilyen olajban van, amilyen kivonat, vagy porral csinálják, de ez azt jelenti, hogy igazi minőség lesz. És itt van amúgy a kanál is mellettünk, mondjuk tele van most ilyen hajókkal, úgyhogy annyira nem lehet látni sok minden, de a hangulat az megvan.
Thank you. Welcome. Thank you, Raul. Looks good. Thank you. Közben akkor meg is érkezett. Van, jó néz ki, jó havos. Gyorsan megcsinálta relatív. Nem tudom, hogy cukor van-e benne, mellé rakta. De mindegy, meg ebbe a laza, kis hangulatos környezetbe. Van egy hatalmas fa, úgyhogy jó árnyékos szerencsére. Hát cukor nincs benne. Úgyhogy azt cukrot rakok vele. Mondjuk én elég édesen szeretem. Kérek még egyet. Na. Meg közben amúgy kiderült, hogy a kávézó tulajdonosa meg a szállásadóm azok barátok. De olyan hasonló kisugárzásuk van. Most már jobb. Ezt figyeljétek, a kutya meg itt vakarózik a bozótba. Biztos bóhás. Bóhás vagy? Most nem akarja. Biztos szégyellős. És amúgy erről beszéltem, hogy lazák itt az emberek, hogy tényleg csak bemegyek hozzá így a konyhába, megnézem, hogy mit csinál, megmutogatja, mint hogyha házába mennék be valójában. Teljesen más a hangulatú, mint hogyha elmennél Delhibe vagy ilyen helyen. Nyilván itt sokkal nyitottabbak, barátságosabbak az emberek. Na, amúgy a tea az 80 rúpia volt, ami olyan 300 forint. Itt amúgy nem számít olcsónak, de nagyon ott volt a minőség, meg nyilván egy kicsit turistás hely. Közben én meg haladok tovább a kikötőbe, vagy ilyen kikötőszerű hely, ahol a hely jellegzetessége található, amiért a legtöbb ember idejön. Tehát ezek ilyen úszóházak, vagy ilyen házhajó, vagy hajóház, és sokan azért jönnek ide, hogy abba eltöltsenek pár éjszakát, eljöjjenek nászútra, stb. Hát én most nem fogok azon aludni, mert amúgy nem olcsó mulatság, de ha valakit érdekel, akkor megmutatom azért, hogy működik. Még már látszik azért a kanál is, a víz is jobban tisztább, az emberek integetnek. Ja, ezekkel lehet ilyen sétahajózni, menni be a kanálisra. Majd valamelyik nap ezt is kipróbálom. Mindenki már ajánlja a hajózást, de hát ez mára nem, ez már túl sok lenne. Már eleve ez csak egy pár órás program. Ez meg ilyen helyi utasszállító, ilyen vízibusz, mondhatjuk úgy, akik így a különböző kis falvakban laknak, tehát hogy valójában elbírnak jönni a városba, tehát nincsenek ugye elszigetelve. Meg itt már látszik, hogy ilyen pazarhotelok meg épületek vannak. Úgyhogy ez már a turistás rész. Itt meg, ha minden igaz, itt vannak kikötve ezek a hajóházak. Hát van egy pár, némelyik nem is kicsi. Ezek ilyen itteni jachtok. Így meg van csinálva amúgy ilyen kézi munka, tehát ilyen kókusznak a rostjából van megcsinálva valójában ez a szerkezet. Mármint bambuszfa, meg ez a kókuszrost. Meg úgy látom, hogy ilyen levélből van még megfonva ott az ablak körül is. Van ott is látni. Tehát valójában innen indulnak, meg ide jönnek vissza. Gondolom néhány turista, meg helyi munkás itt pihen. Várja, hogy mikor induljanak. Hát azért van bőven. Van egy pár. Hogy be van nőve ezzel a vízi növényjel. Gondolom, hogy vannak különböző ilyen cégek, akik csinálják a túrákat, és így megvan a saját hajója. Na, valamit zajlik.
Hát vannak amúgy kisebbek, nagyobbak is. És úgy tudom, hogy többnyire az egész hajót kell kibérelned, épp ezért drága, mert ez így privát, tehát nem visznek több különböző csoportot benne. És akkor szoktak ilyen céges bulik, csoportok, szülinap, nászút, mind ilyesmi. Meg nagyba folyik a munka. Valamit még itt bővítik lehet. Nem tudom, hogy meddig lehet tovább menni. I'm just having a look now, thank you. One person there. No, I'm just one. This you need to rent the whole boat, or? All out are booking here. Booking here. Booking, yeah. Okay, small boat is there. Which type of boat? But this is houseboat? Yeah. And how you know how much? House boat, ചേട്ടാ നമ്മുടെ ബോട്ട് സംസാരിക്കും നീ നമ്മുടെ ബോട്ട് വേണേൽ സംസാരിക്കും Hi. Hi. ഒരാളെ How are you? Good. How are Solo? you? Solo, yeah. For me, it's too expensive, probably, Yeah, right? well, Need to find the partner. We should go to some dance bar. That's not that kind of partner. We should go to some party place and find Yeah. a partner. I go out there. Yeah, somewhere? from there you can go. Okay, thank you. Bye bye. Na hát leérdeklődtem, 8000 rúpia amúgy egy főnek, az egy éjszakával, 3 étkezéssel mindennel együtt, 20 óra a hajón, és 6 óra, azt hiszem, amíg, tehát 6 óra menetidő. Hogyha 2 személy, akkor viszont 10 000 rúpia, ami így sokkal jobban megéri, úgyhogy megmondtam neki, hogy majd ha találok partnert, akkor visszajövök. Közben úgy döntöttem, hogy tuk-tukkal megyek vissza, és a tengerpartnál a naplementével fogom zárni a videót. Szép innen. Shikara boat. Yes. There is small Yeah. boat starting places. Yeah, I just walked here, yeah. Yeah. Shikara boat. Beautiful place. Tehát 150 rúpia, hogy visszaüljön oda. Már kifáradtam, úgyhogy nincs kedvem 40 percet gyalogolni. Sofőr dicsekedett, hogy fenn van a YouTube-on, mert valaki kibérelte őt, hogy elmenjenek ilyen 50-60 kilométert, és csináltak belőle egy YouTube videót. Bejöttem egy ilyen világító toronyba, amit a tuk-tuk sofőröm ajánlott, hogy érdemes megnézni. Csak elég nehéz feljutni. Nagyon keskeny az út, és fel is, meg le is mennek az emberek. Most fászol próbálkoztam, de majd ezután megindulok, most már nem érdekel. Na, enyém a pálya. Elvileg szép a kilátás onnan, hát kíváncsi vagyok. Most már kevesebben vannak. De látom, hogy torlódás van. Már ezt mondom, már jönnek is le. Érdekes. Így. Oké. És nem értem, hogy miért nem várnak. Várnának egy percet tovább, akkor sokkal könnyebb lenne, de nem. Akik rögtön kell jönni. Mindjárt a táskáján valaki. De nem tud várni egy kicsit. Pedig szerintem itt még simán lehetne. Le van zárva, nem tudsz ide bemenni. Hungary. Europe, yeah. And you from, sorry? Good name, please. Dominic.
Yours? We are from Kerala only. We are from Kerala. Kerala. Alapi or no? He is from Alapi, I am from Kochi. Kochi, nice. Hát ők helyiek. Egyik Kocsiból, másik Alepiba. Ez a település. Ők is szeretnek kirándulni. Hát megértem, amúgy gyönyörű tartomány. Hát ez is egy kaland. Itt felmenni. Nem igaz, hogy nincs egy rend, hogy ekkor most ezek mennek fel, hanem így állják az utat. Vannak olyan dolgok, amit Indiában nem lehet megérteni, csak el kell fogadni. Ez az egyik. Ez egyik olyan eset. Is it full? Full? Ah, okay. So there is no rule that only people going up now or only down is mixed. So that, yeah. Yes. Camera. You want to be? Akar szerepelni. Látszik, hogy megindulunk lassan. De már itt a teteje, nem az a zöld létre visz már fel. Ez olyan, mint a sauna. Izzad a kezem, folyik mindenhonnan. De már mindjárt ott vagyunk. És hiszem... Waiting? Okay. Akkor mégsem. Ugye most jön mindenki le. Come, okay. Álmodok, hogy tényleg meg. Jó. De szép. Na. Még ott micsoda medence is van. Hát pazar a kilátás. Jó messzire el lehet látni. Nézzük meg, hogy mi van erre. Látszik templomon. Hát szép a kilátás, de hogy megérte, nem tudom. Úgy elég nagy a tolongás, meg úgy sok mindent nem lehet csinálni, mert igazából mindenki nyomkodja egymást, úgyhogy lehet, hogy vissza le is megyek tengerpartra. Csak hogy most ám a lefelé menetre is várni kell, ki tudja mennyit. De hát ez van. Megindult a sor, úgyhogy most kell tolakodni. Itt Indiában a sorban állásnál nincs barátság. Oké, várni kell megint. Megint pont előttem. Itt, megint nálam. Addig illedelmeskedek, még itt maradok. De hát a hölgyeket előre engedem már. Most már senki. Hát most meg jönnek fel. Oké. Már nem kell kétszer mondania. Most már nem érdekel, most már megyek. Hát nem tudom, hogy még egyszer eljönnék el, ha tudnám, hogy ez van rám, de 50 rúpia volt. Na, már lehet levegőt kapni. Gyorsan menjünk. Hihetetlen, hogy amúgy megtalálják a rendszert a rendszertelenségben. Na, közben megérkeztem a tengerparti részre, a naplementére, és hát egy kicsit több ember van, mint reggel volt, enyhén szólva.
Hát nem mondom, hogy tele van, de sokkal-sokkal több ember van. Valószínű, hogy sokkal népszerűbb ide este kijönni, mint reggel. Meg hát amúgy is arra nyugszik a nap. Úgyhogy valószínű, hogy este jobb itt. Most én azt nézem, hogy próbálnék találni valami nyugisabb helyet, ahol nem fog senki oda jönni fotózkodni, mert amúgy itt Indiában, ha európai vagy, akkor biztos, hogy oda jönnek, hogy selfit akarnak, vagy valami, és néha már idegesítő. Már mindjárt ki is szúrnak. Ő is szerepelni akar. Na, mindjárt már fotó. Ő már fotózni akarnak. Yeah? Come on. Pose! Yeah! Menő gyerekek. De amúgy most már kellemes az idő, nincs az a nagy hőség, kicsit lengedezik, mozog a levegő. Ilyenkor kellemes kint sétálni. Hát itt zajlik az élet. Látszik, az emberek szeretnek ide lejönni, hullámokon ugrálni, de a helyiek fürdőruhában, fürdőruha nem szokás sokat mutogatni a testükből, úgyhogy egy ruhástól szoktak belemenni, ami amúgy nekünk azért elég szokatlan. De legalább nekik nincsen olyan gondjuk, hogy jaj, milyen fürdőruhát vegyek erre a nyári szezonra. Nem kell neki. Hát akkor én igazából úgy döntöttem, hogy én itt le is telepszek, már hol most a leggyönyörűbb pillanat amúgy. De épp egy felhő úgy eltakarja, meg ugye ez a sugár úgy mögötte úgy kijön. Nagyon szép. Meg ezek a felhők. Amúgy, ja, hát nyugis kis városka. Igazából nem azt mondom, hogy annyira látványos, inkább ezt a hangulatot kell átérezni, az emberek lazaságát tényleg, hogy úgy érzed, hogy le van lassulva minden, úgy nem pörög úgy az idő, és direkt olyan nyugtató amúgy, főleg, hogy az ember egy más kínai nagyvárosból jön át ide. A következő videóban majd meg fogom mutatni, hogy lehet nagyon olcsón, szinte ingyen ilyen hajótúrát csinálni itt a kanálisokban. Ha érdekel amúgy, akkor mindenképpen érdemes velem tartani. Valószínű akár betekintést nyerhettek a helyi falusi életbe. De én akkor itt el is köszönnék. Remélem tetszett a videó, és köszi, hogy végignéztétek. Addig is minden jót, kitartást, majd talán látjuk egymást a következő videóban. Sziasztok! Pont most egy le a nap.